Teleki Magyar Ház kuratóriuma a Teleki ösztöndíjprogram keretében esztendőről esztendőre ösztöndíjjal igyekszik felhívni a figyelmet legkiváló fiataljainkra. A 100 eurónak megfelelő összegű egyszeri tanulmányi közéleti ösztöndíj anyagi hátterét továbbra is közösségünk adományai biztosítják. Idéntől azonban nem csak a 9-12, hanem az 5-8 osztályos diákok is megpályázhatják. Az ösztöndíj pályázatra olyan Nagybányán, a Németh László Elméleti Líceumban vagy a Nikolai Org általános iskolában magyar nyelven tanuló fiatalok jelentkezését várják, akik a 2015-2016-os tanév kiváló diákjai, és nem csak tanulmányi eredményeik tekintetében, hanem iskolán kívül egyházi szervezetekben, egyesületekben, a mindennapokban is példát mutatnak közönségüknek. A pályázati adatlap beszerezhető a Teleki Magyar Házban, vagy linken letölthető a Teleki Magyar Ház honlapjáról. Az adatlapot a pályázott diák tölti ki, és röviden az osztályfőnök, az iskola igazgatója vagy aligazgatója, valamint még legalább egy ajánló személy, például lelkipásztor, közéleti személyiség, valamely egyesület vezetője is véleményezi. A pályázatokat a ház irodájában kell leadni április 30-áig, szombaton 20 óráig. Határidőn túl érkező pályázatokat nem fogadnak el. Az ösztöndíjak ünnepélyes átadására az idei Teleki napok keretében kerül sor 2016. május 22-én az Óvárosi Református templomban.